A falu falában van egy picsányi telkem koppasz, mint a pikasege, nem terem rajta lófasz sem. Ez a kurva előjáróság mégis olyan orrorú baszott ki rám, hogyha összeszorom magam, akkor se tudom kifizetni. Hiába is parcellázom az anyám picsáját, akkor se bírom kifizetni az adóm. Az igaz, hogy van két pusztám, a puszta valagom meg a nagy szőrös faszom, de ez még nem jogosítja fel a mélyen tisztelt adóhivatalt, hogy adómat fölemelje úgy annyira, mint a tenyészállat vásáron nyert nagy bikafasz. Megkérem a mélyen tisztelt adóhivatalt, ha adóm lecsökkentik úgy annyira, mint egy hangyafasza, maradok tisztelettel, buzeránt kiseggel, tasziló és mit fizetsz ki likamért, mert amennyiben felebezésemnek nem tennének eleget, visszabúvok az anyám parcellás picsájába, és egy fasz a gyerekkel kevesebb lesz ezen a búvá baszott ilyes világban.